Ott egy picit jobban meghúzhatod, ahol sűrűsödnek a láncfonalak, hogyha ráhunyorítasz, meg több ívet hagysz és több fonalat hagysz belemenni a szövésbe. Azért jó, mert az szétszedi, tehát szétnyomja a szálakat és beállítja a sűrűséget egyenletesre. Azért szövök most egy kicsit, egy centit, hogy beállítsam ezt a sűrűséget, mert ezzel nagyon szépen egyenletessé lehet tenni a szálakat. Hozzá csak egy ollót bebe. Levágjuk a nyüstöknek ezt a lógó részét, mert az bele fog neked akadni a láncvonalakba. Így, mint ahogy ez is van, hogy egyenletes legyen. Mondjuk azért nem érdemes nagyon rövidre vágni, de akkor még egyszer fel tudod használni esetleg egy másik kötözött nyüsthöz. Nem kell őket kidobni, de legalább egyformák legyenek, mert akkor jó dolgozni, ha szépen van előkészítve minden. Ezt feltekerem, hogy ne lógjon ilyen sok. Tehát itt, ahol látszik, hogy sűrűbben állnak a láncvonalak, ilyen ívesre hagyom, és már látszik is, hogy itt szétnyomta a fonalakat.